A tabella alsó harmadában tanyázó Sopronhoz látogatott az Eto Akadémia az NB3 nyugati csoportjának 18. fordulójában. A fehérmezes vendégek az első lehetőségüket már is gólra váltották, hiszen a 7. percben Tamás Kornél szöglete után Farkas Balázs Kesző két ember között tudott fejelni egyenesen a hálóba. Ennél jobb kezdésről tehát álmodni sem tudtak volna Király József tanítványai. Két perccel később pedig akár a második gól is meg lehetett volna, ugyanis Márton viharzott el a bal oldalon, és beadására Sipőc ért oda, aki egy fordulás után a bal kapufa mellé gurított. Negyed óra elteltével Márton és Múcska játszott össze, utóbbi megpattanó kellemetlen lövését Horváth hárítani tudta. A kipattanót még Márton visszatette, de ezt már levette a levegőből a soproni hálóőr. Ez már a 28. perc, Jakabtól kapta a labdát Holcman a bal oldalon, aki némi cselezgetés után be is adta azt, Füleki csúsztatása azonban pontatlannak bizonyult. Óriási zicser a soproni kapu előtt. Sipőc vezette át a labdát a védőkön, a jobb oldalon, és még a beadás is sikerült. Márton Adrián látványos mozdulattal bombázott a kapura, viszont lövését Horváth bravúrral hárította, így maradt a 0-1 az első félidő végén. A szünetbeli cseréknek is köszönhetően aktívabb lett a Sopron, és az 53. percben egy a győri kapu előterében elvesztett labdából Holcman lőtt kapura, de az a jobb kapufát találta el. Nem sokkal később Jakab hosszú szabadrúgása után Baranyai fejelt keresztbe, Krizsonics azonban elrúgott a labda mellett. Ezúttal egy kis szerencséje is volt az Etónak. Pontosan egy óra telt el, amikor egy mintaszerű győri kontratámadás után Katona tálalt Kanalosz elé, akinek a lövése a hosszú kapufa mellett hagyta el a játékteret. A kimaradó lehetőség pedig egy perccel később megbosszulta magát, a védelem bizonytalanságát kihasználva Kustor püccintett Sipos elé, aki kilőtte az alsó sarkot. Pálfinak esélyesen volt a hárításra. Múcska csinálta meg a lehetőséget a 16-os sarkánál, a beadására pedig tökéletesen bújt ki Pereira, sarkozása azonban éppen Horváth kezei között landult. Ez pedig már a 67. perc, amikor is egy szabad rúgásra Pálfi mozdult ki olyan határozottan, hogy letarolta a 16-oson belül harangozót, a játékvezető pedig azonnal a 11-es pontra mutatott. Kapusunk azonban azonnal javította a hibáját, hiszen Kussor sarokra tartó lövését bravúrral hárítani tudta. A 75. percben újra vezetéshez jutott csapatunk. Egy győri kis szöglet után Katona lőtt kapurat, nagy erejű lövése a kapufáról kifelé jött, de a labda már áthaladt a gólvonalon, így negyed órával a vége előtt 2-1. A lassításon is egyértelműen látszik, jó ítélet született, Pereira biztosító fejesére már nem is volt szükség. Elkeseredetten próbálkozott a Sopron a pontmentéssel. A jobbról érkező beadást Kustor szerette volna a kapura húzni, sikertelenül. A lassan alászálló ködben aztán Jakab felívelt labdája Berta fejéről került Krizsonics elé, a soproni támadó azonban kapásból csúnyán fölé lőtt. Még egy Sopron lehetőség jutott a végére, a felívelt labdát nem sikerült kifejelni, így került Baranyai elé. A lövés megpattant, de Pálfinak így is nyújtózkodnia kellett. A rendkívül feszült mérkőzés egy kis kakaskodással ért véget, a lényegen azonban ez nem változtatott, az Eto 2-1-re nyert Sopronban, és továbbra is a negyedik a tabellán.